Azt gondolom, hogy a múlt ismerete nélkül nagyon nehéz megértenünk a jelent, és akár előrevetítenünk a jövőt, és ehhez nagyon fontos, hogy ezeket a kulturális örökségeket megismerjék a hallgatók, és ez a program arra hivatott, hogy ezeket az eltűnőben lévő viseleteket dokumentáljuk, ezzel megőrizzük, ha úgy tetszik, konzerváljuk ezt a tudást a hallgatók számára, és az ebből készülő oktatási anyagok által motiváljuk őket arra, hogy ezeket a tudásokat újra értelmezzék és felhasználják a tervezői folyamataikban. Kárpát-medencében a 19. században nagyon sok olyan tájegység, illetve egyes település alakult ki, ahol rendkívül karakterisztikus népviselet jött létre. Tulajdonképpen ezeknek a karakterisztikus népviseleteknek az egyik példáját adja a turai népviselet. Tura település a főváros közelségében mintegy 50 kilométerre található, és hát úgy mondjuk a néprajzi behatárolását, hogy a Palótság egyik legdélebbi települése. És hát igazából pont a fekvésénél fogva az az érdekessége, hogy itt a főváros közelségében hogyan tudott megmaradni az élő hagyomány, és hogyan tudott ez tovább élni és jelen lenni mind a mai napig, annak ellenére, hogy csak ez a csekélyke földrajzi távolság választja el a fővárosnak a hatásaitól. Lehetett volna más népviseletet is választani, hiszen nemzetközi hírű például a Matyó népviselet vagy a kalocsai népviselet, de az volt a szempont, hogy egy kevésbé ismert helyet válasszunk, ahol a népviseletnek az identitás szerepe az gyakorlatilag napjainkig él, és viszonylag sokáig megmaradt a népviselet a maga természetes formájában. Mit is értek ezen? Én a népviseleten azt értem, azt az öltözködési módot értem, amikor is a városi divattól eltérő, a hagyományokon alapuló öltözködés formálódik ki, és ez az öltözködés mind a hétköznapokat, mind az ünnepeket áthatja. Tehát abban a pillanatban, amikor ez a hagyományos paraszti öltözködés már csak ünnepeken vagy bizonyos alkalmakkor jelenik meg, azt én már nem igazán tekintem népviseletnek, hiszen az inkább már egy alkalmi öltözködés típusába sorolható, és akkor, amikor a népviselet tulajdonképpen már táncházi ruhává válik, az pedig már a jelmez felé viszi a hagyományos öltözködést. Kiemelt értéke szerintem a turai népviseletnek, hogy rengeteg eredeti darab van, ami generációról generációra átörökített, tehát itt gyakorlatilag azt mondhatom, hogy közel 100 éves vagy több mint 100 éves viseleti darabokról is beszélhetünk, és mondjuk egy-egy ilyen egyházi körmenet alkalmával, vagy egy színpadi koreográfiában is még többségében eredeti darabok és kisebb számban reprodukciók jelennek meg. Tehát mindenféleképpen ez a megőrzés nagyon-nagyon tudatos volt, és ugyanez mondható el, hál' Istennek, a hímzéssel díszített viseleti darabokra, a vállkendőkre, a fejkendőkre és a zsebkendőkre is. Nyilván itt már megtörtént ezeknek a reprodukálása, meg bizonyos újrakomponálása is, de többségében még itt is eredeti darabokról beszélhetünk. A vasárnapi ünnepi öltözet elkészítése egy fontos mozzanata volt az ünnep reggelének. Nem véletlen, hogy mi is ketten segítkezünk a fiatalasszony felöltöztetésében. Ez hagyományosan is így volt, hiszen a sok szoknyának a rendes, illedelmes
felöltöztetése, megformálása, az több szemet igényelt tulajdonképpen. Először a harisnyát veszi föl a menyecske, amely régies formájában természetesen nem harisnyanadrág volt, hanem csak harisnya, amit gumival rögzítettek a tért fölött, majd pedig a bugyogó került, ez ugye egy újabb fejleménye az öltözetnek, és a felső testre pedig az ing, ezek szolgáltatták igazából az alsó neműjét az öltözetnek. A fehér neműre kerül egy fejkendőből összecsavart úgynevezett farpárna, ami arra szolgál, hogy szépen kikerekítse a csípőjét a leánynak vagy menyecskének. Főleg akkor volt erre szükség, hogyha nagyon sovány volt az illető. Ez tartotta tulajdonképpen a szoknyákat is a derékon, tehát hogy ne csúszson se feljebb, se lejjebb. Általában nem szokták csomóra kötni, mert az a hason látszik, hanem csak befűzték két oldalt. Ha nem lesz elég, akkor még külön még egy vastagabb fárpárnát is ráhelyeztek a derékra. Mindenképpen fontos volt, hogy szép kerek legyen a csípő és a far része a felöltöztetett leánynak. Ezután adjuk rá a pendelyt. A korábbi pendelyek, amikor még nem volt bugyogó, teljesen szűk szabásúak voltak. Ez már egy picit az alsó szoknyák bőségét idézi, hiszen most már a testnek a takarása az nem volt olyan mértékben fontos. Korzba fűzött madzaggal, köperszallaggal van megkötve. Nagyon fontos, hogy a has lapos legyen, tehát az összes ráncot tulajdonképpen két oldalra és hátra kell húzni, és megkérlek, hogy tedd oda az ujjadat, mert nagyon szorosnak kell lenni, mert ez még tartja az alap fölé kerülő szoknyákat. Meghúztuk. Szólj, ha nagyon szoros. Tehát az összes ránc oldalra és hátra kerül. Ezután következik a fehér szoknya. A szoknyákat biztosítótűvel rögzítik a derékon. Itt is látszik, hogy az eleje az ráncolatlan. És egy kicsit átlósan tűzzük hozzá, hogy a szoknyáknak az A-vonalú kialakításához hozzásegítsük. Ugyanis minden szoknya felvételénél arra kell törekedni, hogy a kötényfoltot azt két oldalra húzzuk, hogy egy ilyen A-vonalú állása legyen majd a szoknyának. Lehet, hogy egy picit a közepet. A fehér szoknyára 4 színes alsó szoknya kerül. Az alsó szoknyáknak, de a felső szoknyáknak is egy jellegzetessége, hogy mindegyik felszeget, nagyon keskeny csíkban felszeget. Az alsó szoknyák általában nem posztózottak, de a felső szoknya mindenképpen, az utolsó 2 szoknya az mindenképpen posztóval felszeget. És ami fontos, hogy a forma szempontjából, hogy a szoknyának a felszegett része sokkal lazábban van ráncolva, mint maga az apróra ráncolt szoknya. És ennek következtében az öltözetnek
a szoknyáknak van egy enyhe, harang alakú formája, ami nagyon jellegzetes a turai női viseletben. Tehát akkor ráadjuk az első színes alsó szoknyát. Jó, itt is ott van. Tehát itt is fontos, hogy nem teljesen egymásra borítva rögzítjük a derékon a szoknyát, hanem egy picit elcsúsztatva, hogy ez az A vonal az elején, ez hangsúlyosabb legyen. Végig minden szoknyánál figyelni kell arra, hogy egy vonalban legyen az összes feladott szoknya, nem lóghat ki egyik sem a másik alól. Tehát ezt állandóan nézték minden egyes szoknyánál. Ha véletlenül a lányoknál még előfordulhatott, hogy hátul kilógott a fehér alsó szoknya, de a menyecskéknek ez már illetlenség volt. És a szoknyáknál is ugyanazt láthatjuk, hogy az eleje az ráncolatlan, csípőtől körbe ráncolt a szoknya, és ez a hurka, amit legalulra felhelyeztünk, ez segíti a kerek csípő és far kialakítását. Az alsó szoknyákat minden esetben ilyen formában összekötve tárolták. Ez nagyon fontos volt azért, hogy a ránc megőrződjön, és bármikor újból minden fáradtság nélkül használni lehessen. Annyit még érdemes elmondani a szoknyarendről, hogy ahogy haladunk a felső szoknyák felé, úgy szoknyánként, ha jól van összeállítva a szoknyarend, akkor elvileg 1-1 centinként növekedik a szoknyáknak a hossza. Tehát tulajdonképpen az egész öltözetet meg kellett előre tervezni, hogy az jól és könnyen viselhető, felölthető legyen. Hozzáteszem, a modell egy kicsit vékonyabb, mint a... És itt hátul egy picit kilóg az alsó szoknya, úgyhogy itt egy kicsit húzni kell rajta. Ezek az alsó szoknyák vagy barhenból, vagy kartonból, tehát egy könnyebb anyagból készültek. A következő alsó szoknya pedig, tehát innentől kezdve mindegyik alsó szoknya és a felső szoknya is piros posztóval van felszegve. Az nagyon lényeges szabály, hogyha a felső szoknyának piros a szegése, akkor az alatta lévő posztó szegések is csak szigorúan pirosak lehetnek. Bár a néprajztudomány
nem kutatta ezt, és igazából a helyiek sem emlékeznek arra, de a korábbi népviseletes daraboknál is nagyon általános volt a pirossal való felszegés. Ennek mindenképpen lehetett valamikor, és később feledésbe ment rontás elhárító szerepe. Az utolsó alsó szoknya. Nagyon jellegzetes a kedvelt szoknya mintában ez a csíkos megoldás, csíkos minta. Szinte az alsó szoknyáknál is mind ragaszkodnak ehhez. Ezt nagyon sok esetben, nem, itt ebben az esetben egy csíkos anyag adja ki, de van, mikor úgy szedik be a szoknyát, úgy ráncolják, hogy a nagyon apró mintás anyag is csíkot adjon ki. Az öltözet maga nem egy személy darabja, ból tevődik össze, hanem gyűjteményi, tájházi gyűjteményi anyagból lett összeválogatva, ezért tehát szükséges volt egy toldást betennünk, mert ez az úgynevezett gallérozás, ahhoz, hogy a szoknyarendhez illeszkedjen a hossz. Nyilván ennek megvolt egy maximális mértéke, tehát akármilyen hosszúságú gallért nem lehetett rátenni a szoknyára, csak akkorát, amit a felső öltözet eltakart. De ezt hagyományosan is alkalmazták, hiszen főleg a felső szoknyák örökölt darabok is lehettek, tehát régi posztószoknyát az anya tovább örökített a leányának, és tehát ekkor előfordulhatott, hogy szükség volt utólagos gallérozásra. Ezután következik a felső szoknya, ami ebben az esetben egy posztószoknya már. Lehet, hogy át van szedve mára. Igen, valahogy nem teljesen rendben van, nincs rendben. A szoknyarendhez illeszkedően már ez is egy gallérozott, még egy picit húzni kell neki. Kicsit tudsz Összetem? Szorít. Még szorítsuk? Szorít. Nem esik le. Most sikerült úgy fölöltöztetnünk, ahogyan annak lennie kell, tehát az összes szoknya egy vonalba helyezkedik el, és nagyon szépen látszik, hogy a piros posztószegés egy picit a szoknya alját kiveti. Az öltözet rétegzésének egy újabb eleme, ami már tulajdonképpen az első világháború előtt is megvolt, ez az úgynevezett női ujjas vagy helyi néven bujka. Ez kerül az ing fölé. Általában ezt régebben sötétebb anyagból készítették, de ez az öltözet a két világháború közötti időszak divatját idézi, tehát ebből következően ez most már úgynevezett lila brokátselyemből készült, és helyi varróasszonyok munkája. De volt-e ügyesebb asszony, aki maga is meg tudta csinálni. Jellegzetessége, hogy nem karcsúsított, hanem egyenes derékszabással készült.
gallér nélküli, és általában rejtett kapcsolással záródik, azaz a kék üveggombok azok díszként szolgálnak, valójában a zárást egy rejtett kapocs, patentkapocs biztosítja. És jellemzően bebélelik az izzadság felfogására, hogy védjék a selyemnek az állagát. Mert a bélés adott esetben, szükség esetén ugye cserélhető volt. Az eredeti szokás szerint ez nyakig begombolt, ami sajnos a későbbiek folyamán az átöröklés, illetve a komfortérzet fokozása miatt sokszor behajtásra került, és egy dekoltáltabb változattá fajult, de ez az eredeti állapot, amikor nyakig végig gombolják a bujkát. Kevésbé ünnepélyes alkalmakkor így is, tehát ebben az időszakban a két világháború között így is elmehetett a leány, tehát csak bujkába, nem kellett rávenni mást. Természetesen egy kötény mindenképpen kiegészítésként szolgált. A kötény megkötése úgy történik, hogy hátulról visszavezetik a kötény elé, és ennek a megkötését elrejtik a kötény alatt. A megkötés az olyan módon történik, hogy ne akadályozza majd a kötény elejére elhelyezendő kivető pántlikának az állását. A kötény hossza és a szoknya hossza között is meg volt szabva, hogy mi a helyes. A kötény alól a felső szoknyának a piros posztószegélye kilátszódhatott, tehát úgy kellett a kötényt is szabni, hogy ennek az ideálnak megfeleljen az öltözet. És ami a kötény kötéséhez még szorosan hozzátartozott, hogy ilyenkor van lehetőség megigazítani a bujka hátsó állását, ugyanis itt egy kicsit buggyosan megemelték ezt a hosszat, és a bőségét pedig, hogy hátul a derékon semmilyen ráncot ne vessen, két oldalra elrejtették. És ahogy jól látható, a bujkának a hossza még lehetőséget adott arra, hogy a szoknyának a megmutatásra nem szánt gallérozását el tudja takarni. Erre került a mellény, aminek elsősorban a hátsó része volt díszített, hiszen a vállkendő alatt ez még szépen kitűnhetett. Viszonylag ez egy gazdagon díszített példány, nagyon sok esetben sokkal egyszerűbb anyagból, alapanyagból készítették ezt, mert hát végül is takarta a selyem elég gyakori volt, cifravirággal díszítve, ez most egy bársony. Vagyoni helyzet szerint akár nagyobb gazdagságra valóban utalhat. A régiségét meg az igazolja, hogy a rakott selyemdíszítést már elette az idő. Általában kapoccsal lehetett zárni, de aki időközben testesebbé vált, az akár belefűzhetett szalagot is, és úgy rögzítette magán a mellényt. Hát a rögzítését úgy kellett igazítani, hogy ha rátesszük a vállkendőt, akkor a testhez a pruszlik még szépen hozzásimuljon. Általában, hogyha fűzésre került a sor, akkor nagyon kedvelt volt a nemzeti színű szallag alkalmazása. Ezt fűzték be a kapcsokba, és akkor úgy rögzítették a mellényt.
Ezt követően került az ékszer a nyakra. Ez még egy régebbi típusú, úgynevezett kőgaláris, azaz tömör üveggyöngyből készült gyönnyakék. Általában a magyar népviseletek a szoros gyönnyakéket kedvelték, tehát nem a lógó megoldásokat, hanem... Megpróbáljuk elkötni neki. Próbáljuk meg, tehát ennek szépen ki kéne feszülnie, csak... Hát ennek az állása... Vékonyabb a nyak, nem áll meg, lecsúszik. Ilyen kell, hát egy kötővel. Egy kötővel. A galárisnak a megfelelő állása, ugyanis ez a bujka a modellre egy picikét nagy. Ha az ő testméretére lett volna szabva, akkor a nyaknak az állása magasabban lenne a nyakkivágásnak, tehát sokkal közelebb lenne a galárishoz. És ez hogy kötőd? A kötény elé a front előtti időben kivető pántlikát kötöttek, ami lehetett egyszínű vercélű szalag vagy rózsás szalag. Most ez esetben a rózsás szalagot választottuk, ami harmonizál majd a nyakba a fékető alá kötendő rózsás szalaggal. És ennek a rögzítése a kötény kötőjéhez történik. A dupla szalagot gyakorlatilag egyszerűen csak áthúzzák egy hurokkal. És hogyha a hossza esetleg nem megfelelő, akkor a túllógó részeket a kötény mögött kell eltüntetni. Adott esetben volt, amikor hozzá is tűzték, mert egy kicsit A vonalú állásban kell lennie a szalagnak. Most így megfelelő. És akkor így a fölösleget a kötény mögé tudták elrejteni. A galárishoz rögzítjük a pántlikát, ami a fiatal menyecskéknek egy dísze, hiszen gyakorlatilag olyan rózsás szalagokat kötöttek fel az új menyecskének, amely a mennyasszony pántlika rendnek is a része volt. Hosszúsága szinte a szoknya aljáig, vagyis a posztószegő aljáig leérhet. Most nézd meg előtt, hogy jó. Erre nagy ünnepen került a legdrágább ruhadarab, a nagy boltba vásárolt selyemkendő, amire helyi asszonyok még gazdag rojtozást is vartak. Ez volt a legnagyobb ünnepi selyemkendő. A nagy ünnepek első vasárnapi miséjére ezt vették föl, ez volt a legdrágább, legbecsesebb darabjuk. Ez az úgynevezett cifrarojtó nagy selyemkendő. Mind a virágai, mind pedig a rojtjai cifra színes díszítményűek. A mi általunk megkonstruált öltözet ünnep másodnapra illik, és ekkor szokták a híres turai hímzett gyolcskendőt felkötni. Ennek az a
lényege, hogy nagyon sűrűn, tehát egyrészt erősen ki van keményítve, hogy szépen kifeküdjön a háton, és nagyon sűrűn be van ráncolva a nyaknál. Mindenképpen a mintának jól érvényesülnie kell az öltözetben. Ennek a kendőnek a csúcsdísze a pruszlik közepéig érhet, tehát elvileg a ráncoknak a sűrűsége, ha megfelelő méretezésű a kendő, akkor nem ér le a pruszlik aljáig. Torfonodsz egy kicsit. A két piros dísznek egy magasságban kell elhelyezkednie. A derekán nyugodtan lehet szorítani. És a sarkat is úgy díszítik ki, és úgy formálják ki, hogy az szépen szétterüljön a szoknyán, ezáltal erősítse is a csípői részt, és jól mutasson hátulról is a leány vagy menyecske. Általában ezt nem szokták megkötni, hanem tűzni szokták gombostűvel, vagy egy kötőt vetnek át rajta. Mert az csúnya lenne, hogyha csomóra kötnék. Most gombostű híján kössem össze ziheresztővel? Pillanat, mindjárt megnézem, csak hosszú neki ez a pruszlik, és kilóva. Tehát azt nézzük meg, hogy elől a kendőnek, a piros díszítményeknek egy magasságba kell kerülnie, és kicsit elcsúsztatva fekszenek egymásra ezek a ráncok a keményített kendőn. Jó, hogy gombostünk nincs. Nincs gombostünk. És hogyha teljesen fölfektessük, vagy letegyük neki a... Ezt ki kell fektetni, ennek így kell lennie. Jó. És ezt nem tudod máshogy elérni, csak gombostűvel. Esetleg gombostű? Vagy ideiglenesen ziheresztőzzük össze. Mert akkor ezt a részét elmondjuk rendesen még egyszer. Jó. Nincs benne gombostű. Most ebben nincs gombostű. Tehát csak egy ziheresztőt tudok belerakni. Ő alacsonyabb, kisebb, vékonyabb, mint Igen. a Igen. babához méretezett. Mert ő neki akár mennyi, tehát már nem tudott hova tolni a nyakába, mert végig van ráncolva. Igen. Most azt nézem, hogy ezen még... Ezen már nem tudok ráncolni többet.
lakodalom során a leánynak az asszonnyá válásos rítusát a főkötő, a kontynak az elkészítése és rá a főkötő felhelyezése jelképezte. A régebbi típusú főkötők más formájúak, más arányúak voltak. Ott a felső rész volt sokkal nagyobb, az alsó rész kisebb, ettől egy picit máshogy állt a fejen a főkötő, jobban szélesítette az arcot. Az újabb típusoknál pedig a felső rész sokkal kisebb, és az alsó rész erőteljesebb formájú, és ez pedig az arc formáját igazából nem befolyásolta. A főkötő két fő részből tevődik össze, a belső része az egy papírral, kemény papírral bélelt és textillel bevont rész, ami természetesen kiemelhető, és a díszes, finomabb anyagból készült borítás képezte a díszét a főkötőnek. Most megpróbáljuk a hagyományosan elkészített hajviseletre fölhelyezni a főkötőt, amihez szükség van két fésűre. Mivel a korábbi fékető családot az jellemeztem, hogy méreténél fogva rá simult a főre, és a fül ott adott egy támasztékot. Itt egy másfajta segítséghez kell folyamodni. Itt hajfésűvel adunk neki egy támasztékot, és két kapocs fogja megfogatni, alulról pedig a konty támasztaná. Kísérlet következik. Elvileg, ha sikeresek vagyunk, akkor alulról támasztja a konty, és fölülről, ha kinyitjuk a féketőt és túlhúzzuk a konty fésűn, akkor vízszintes állásba illesztve A főkötőre kerül a szintén fehér szabadrajzú lyukhímzéssel ékesített fejkendő, ami ugyanúgy, ahogy a válkendő, ez is erősen keményített. Nem volt mindegy a fejkendő felkötése sem, meg volt határozva, hogy két hajtásra kell megkötni, tehát két oldalt két hajtás legyen. Ez vidékenként változott, hogy milyen formát tartottak megfelelőnek. És nézd meg előről, szerintem. Kicsit előbbre előbbre kell húzni, de... Igen. És így lett kész a menyecske a templomba menéshez, tehát ez a két világháború közötti időszak ünnep másodnapi öltözete egy friss, gyermektelen Új menyecske. új menyecskének. Szerintem állj. Ebben az ünnepi öltözetben csak templomba ment a fiatal, ahogyan véget ért az istentisztelet, ugye ez egy katolikus település, utána rögtön levetkőzött, és már vasárnap délután egy alábbvalóbb, egyszerűbb öltözetet vett magára.